Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy teli hold jóslás. Teli hold az azt jelenti, hogy a nap és a hold szemben áll, hiszen a holdnak nincs kisugárzása. A hold kapja a fényt a naptól, és ez, amit mutat nekünk. És egy ilyen napon, egy teli hold napon a nap szemben áll, és meg tudja világítani a holdat. Ez azt jelenti számunkra, hogy az életútunk meg lesz most világítva, valamit tisztáznunk kellene, vagy tisztán látni. A mai napon Merkur bolygó eléri a pályáján azt a pontot, ami közel van a naphoz. Itt előre mennek az események, azon kívül látható lesz valami. Merkur bolygó hatása alatt cselekvésekről vagy kommunikációról van szó. Lesz egy hír, vagy a mai napon tudunk valamit tisztázni. Itt ezek a kártyák utalnak a múltra. Mit kellene megőrizni a múltból, vagy lezárni valamit. Itt ezen a mesebeli kártyán ez a könyv látható, tehát tudásról van szó, vagy tanulásról. Lehet, hogy elkezdtél valamit, te abba hagytad, most jó lenne erre visszatérni. Vagy volt egy ötleted, hogy képzed magadat, akkor az tényleg jó lenne, és a továbbiakban figyelj oda erre a tanulásra, erre a továbbképzésre. Az is lehet, hogy megvan a tudásod, a képességed, tehát mutasd másoknak. A múltban úgy volt, hogy minden olyan bizonytalannak látszott, tegyem vagy ne tegyem, igen vagy sem, mi van akkor, ha itt kezdtek valamit, van egy talaj a lábam alatt, vagy lezuhanok a mélybe. Ez utalt a bizonytalanságokra. Ezen a képen a tűz eleme látható, és az utal egy új kezdetre, lelkesedésre, bátorságra. És ahogy a képen látjuk, itt is tudásról van szó, vagy egy fontos hírről, szerződésről, a múltból jelentkezik valaki. És most megtekintjük a jövőt. Ez a kép azt jelenti, hogy mennyire fontos az inspirációd, a belső hangod. Itt a tél látható. Lehet, hogy ez az ötlet már múltban is volt a téli hónapokban, és most indítasz újra ebbe az irányba valamit. Vagy vannak ötleteid, és a tél folyamán tudod ezt megvalósítani. Itt valaki közeledik hozzád. A kezében van ez az arany érem, ami utal az anyagiakra, az lehet, hogy segít neked az anyagiakat illetően. Ha anyagiakról van szó, akkor természetesen a munkádról, a hivatásodról is, ez lehet egy jó ajánlat számodra. Amennyiben szerelmi témákról van szó, akkor ez az arany érem azt jelenti, hogy te értékes vagy számára. Azon kívül jelenti a föld elemét, a reális dolgokat. Itt látható, hogy valami érdekel téged. Ez a kreatív tevékenység. Azon kívül ez a kép utal a levegő elemére is, és itt a könnyűségről van szó, azon kívül a kommunikációról. Itt lesznek fontos beszélgetések, és valamilyen kreatív tevékenység. Itt látható az inspiráció is.
nem csak a szépség, ez a kreatív munka érdekel téged, hanem egy spirituális terület is. És itt sikereid lesznek. Itt lesz egy közeledés, mert ez a férfi jön hozzád. De jelen pillanatban vannak itt hamis barátok. De az is lehet, hogy úgy látja a dolgokat, mint egy részeg ember, tehát nem tudja, milyen irányba tegye a lépéseket, de ez elmúlik, hiszen itt látható, hogy egyedül jön, tehát lezárja ezeket a hamis kapcsolatokat, nincs köze ezekhez a részeg emberekhez, hanem közeledik hozzád, és itt látható a változás, és lesz egy fontos hír számodra. Ez a kép jelenthet utazásokat is, egy közös életutat, vagy egy nyaralás tervezését, de, mint mondtam, jelenti a változásokat is. És ez a hír, ez közeledik hozzád. Nem csak ez a levél, hanem ő személyesen is. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!